Jó estét kívánok mindenkinek! Jelentkezem egy új videóval, mint ígértem. Kicsit ugyan sokára, de attól függetlenül itt vagyok ismét. Azóta eltelt jó sok idő. Összefutott a videó alapján egy nagyon rendes sráccal. Vele szoktunk néha menni bandázni. Így játékon belül. Nem lakik túl közel. Viszont így a játékban szoktunk együtt menni, lootolgatni, PvP-zni. Ugyan én még mindig elég amatőr szinten vagyok, de viszont rengeteg tanácsot kapok tőle, amit ezúton meg is köszönök neki így a videóban. Most én egy éjszakai videót készítek, ugyanis be szeretnék menni a városba. Mindjárt mondom, hogy hova, csak előtte összedek pár holmit, amivel berombolok. Hátizsákból tökéletes lesz a médium. Kajapiát, talán egy szódát viszek, és egy csokit. Szépen elég lesz a lootoláshoz. Fegyvernek nagyon nem viszek mást, majd óvatosak leszünk. Ott úgyis lent találok fegyvert, eleget. Viszont bandage az kell, mert valamelyik buta zombi képes megütni, aztán nekem kampó. Egyelőre ennyi, így neki indulunk az éjszakának. Úgyhogy elnézést kérek mindenkitől majd, hogyha annyira nem lesz túl látványos. De nem is igazán ez a lényeg. Remélem túl sokan nem vagyunk. Most nem szeretnék túl korán elvérezni. Frosty Pine-ba tartunk, hajrá! Egyébként tényleg viszonyat sok tanácsot kaptam. Ugye a MMO-zás nem volt az erősségem, sőt soha nem próbáltam ezelőtt a játék előtt, viszont ez annyira megtetszett, hogy kénytelen voltam ezzel játszani. Ezt nem tudom, hogy ez a bot milyen állapotban, mert elfelejtettem megnézni, de mindenképp megjavítjuk, hogyha 100%-os tökéletes, akkor irány tovább. És megyünk erre a kis sífelvonós, ott is van, innen látni nagyjából, csak valamiért nem igazán tudok zoomolni. Miért is nem? Ja persze, mert még safe zónában vagyok. A hang miatt meg elnézést kérek, mert hogy nemrég keltem, éjszakás voltam, reggeliztem egyet, aztán most bejöttem ide, pont éjszaka lett, hogy neki is indulunk. Ilyenkor kevesebb a player elméletileg, gyakorlatilag meg ez sem mindig igaz. Nemrég voltunk bent bandázni Clearview-ba. Annak az volt az érdekessége, hogy mire én észrevettem azt a 4 embert, 4 playert, aki be volt, ő addig mind a 4-et lelőtte. Úgyhogy még van mit tanulnom. Én egyáltalán nem láttam őket, csak már hát nem a hulláikat, mert az nincs ebbe a játékba, viszont a cuccaikat a földön heverve, őket természetesen össze is lootoltunk. Azt sem túl ügyesen csináltam, ott maradtam egy jó sok időre, aztán ha véletlenül visszajöttek volna, akkor nekem kampec. Ajjaj. Ezt az utat már egy párszor megjártam egyébként. Ide beugrottam Frosty Pine-ba, ha minden igaz, nem mondjuk hülyeséget, igen, oda. És összelútoltam a városba a cuccokat, és jöttem vissza a safe zónába. Viszont felfedeztem egy új helyet, nincs túl közel, az Campusban van, és Goblin Peakbe szaladgáltam el utána. Campusnak talán ezen a részén, vagy ezen a részén, pontosan már nem emlékszem. Az egeret járattam. Van 2 szupermarket, az egyik elég nagy, a másik nem túl szottan, de viszont arra jó, hogy a kaját és a piát összelútolgassuk, amiből egyébként marha kevéset találtam eddig, ilyen kisebb helyeken. Clearview-ba jó a loot, viszont ott eddig csak a szerencsém múlott, hogy én nem véreztem el egyedül, amikor bementem oda. Igaz, Hollywoodba is át szoktam járni,
de oda nappal általában, és olyan karakterrel, aki nemrég elhalálozott, mert hogyha a mákon van, akkor sikerül mondjuk jó néhány zombit legyilkolnom és telepakolnom a small-tatyót. Aztán kilépek gyorsan át ide Colorado-ba, és már is viszem a cuccot safe zónába. Kicsit rendet kéne tennem a globál inventoryba is, mert onnan is hát nagy a káosz a fegyverek között, benhagytam tárakat, úgy nem pakolja egymásra, ezt a tanácsot is hoppá. Azt hiszem valaki lőtt. Ez lehet, hogy már most elvérzek, gyerekek. Még a videó elején. Ez nem nyerő, nem hoztam fegyvert, semmit. És pont erre kell, hogy legyen valaki, hát ez nagyon fasza. Tehát inkább visszahúzunk safe zónába. Sejtettem, hogy nem lesz túl hosszú videó így. Talán nem fog észrevenni, de talán gyorsan elvérzek. Hát barikádot sem hoztam, nem terveztem, hogy itt most playerbe fogok botlani. Még az is előfordulhat, hogy cheater, de az is előfordulhat, hogy nem. Viszont ha vadászik rám, akkor én ezt most megszívom. Viszont még egy tanács, fedezékből fedezékbe, de ez jön utánam, úgyhogy most egy kis ugra-bugra. De a fák közé talán nehezebben céloz. Aztán egy darabig innen nem megyünk ki, ha bár itt most kezd elfáradni ez a majom. Ha még mákom lesz, akkor beérek a safe zónába. Csak elfáradt. Kedves barátom. És nincs nálam energiaital sem, hogy éppen marha gyorsan kezdjek el futni. Egyelőre nem lő, legalábbis nem nagyon hallom. Viszont beértem, úgyhogy ez becumizta. Egyelőre. Lehet, hogy én fogom. És azt sem tudom, hogy mivel lőtt. Nem volt túl hangos. Egy biztos nem hangtompítós volt. Szerintem. Mert azt nem hiszem, hogy hallottam volna. Viszont még mindig halvány lila fogalmam nincs. Hol van, merről jött, hova ment, mit csinál. Viszont itt várok egy kicsit, hát ha megjelenik. Az is lehet, hogy ki kéne jönni egy-két fegyóval, ha már itt vagyok. És visszaérkeztem. Viszont várunk. Hát ha jön és megnézem, hogy ki akart eltenni láb alól. Szerintem nem lesz olyan hülye, hogy idáig eljöjjön. Nem tudhatja, mi van nálam, vagy mi nincs. Így mondjuk én mukkot nem látok, mint említettem. Egyébként marha szép az éjszaka a játékban. Fönt van a hold, így némileg látni valamit. Egyébként meg amúgy muk sötétet se, vagy mi. Totál sötét van, hogyha bemegyünk egy épületbe például. Szerintem ő vadászott. És nem lesz hülye utánam jönni. Már tudja, hogy beértem a safe zónába. Az a baj, hogy én mindent látok a monitoron ilyenkor, csak azt nem, amit kéne. Na jó, mindegy. Most nem akarok egyelőre elhalálozni. Így nagy hirtelenjében. Ez a kis lootolgatás jelen pillanatban meghiúsult. Elég bátor nem vagyok ahhoz, hogy nekiinduljak. Egy fegyverrel. Mert még halvány lila fogalmam nem volt, honnan lőtt, hova kellett volna nézni. Viszont hülye ötlet volt megállni hirtelen fönt. És várni, hogy na, meglátjuk, hogy jön-e a karakter, vagy lövöldöz, vagy honnan lő. Hát valóban nem jött utánam, viszont onnan lőhetett föntről. De az nem tudom, hogy mennyire igaz. Kéne egy távcső, beugrunk érte. Aztán körülnézünk, hát ha észrevesszük.
szomjazunk is. Hát ez így izgalmas volt számomra, másnak nem biztos. Hol is van az a izé? Ott vannak a cuccok tárolva. Remélem nem lesz így sem túl sötét a videó, szóval így a holdfénynél elég szép. Szépen meg van csinálva. Szép csillagos az ég, ugye nincs fényszennyezés, mivel nincsenek is nagyon amik világítsanak, főleg nem a városokban. Most már szépen látni a csillagokat. Na, barátom, azt mondom, adjál nekem távcsövet. Távcső. Lehet, hogy nem itt kéne keresni. Nem itt, mondjuk. Pedig van távcsövem, esküdj meg, hogy emlékszem, hogy van távcsövem. Ez talán nem látok valameddig. Most azért körülnézek, mert úgy emlékeztem, hogy van sima távcső is a területen. Pik. Mesterlövész fegyón. Bár azzal nem fogok kimenni, nem szeretném elveszíteni. Ritka kincs. Meg sőt, hülye ötlet volt, nem kell, mert safe zónából úgyse tudok kifelé célozni. Tehát felesleges. Na, lássuk azt a dombot. Én csak szellemet látok, mert nagyon más semmit. Fasza. Most itt nem is tudom, hogy azt mondja, hogy van egy védelmezőnk, állítólag ő jó gyerek. Most azt nem tudom, hogy engem mennyire díjazna, vagy lelőne, vagy nem lőne. Ezt civil rang meg ugye semmit nem jelent lényegében. Így kezdjük a játékot, viszont lehet cheater és civil, hogy már kibannolták párszor, megvette a játékot 1000-szer, azt mindig visszajön, és ő ugye civilként kezdi. Keresünk. Lehet, hogy átfigyelünk másik szerverre, addig egy kis pauz lesz így a videó közben. Az lesz a legjobb megoldás, úgyhogy pár pillanat.